Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a büfé itt van, lehet kávézni, bírzni, sör. Jaj, megjöttél? Meg. Többiek nem jönnek? Fél pillanat! Majd szó Ezzel a kis dallal próbáljuk csalogatni az embereket a főtér ezen a hétvégén. A téma Take a Team dala szólt, ami erre az alkalomra született. És hölgyek és urak, rengeteg kiegészítő program vár mindenkit. Ennek egyetlen feltétele van, bármelyik jármű részt vehet a szépségversenyben, fél négyig az eredmény hirdetésig itt kell maradni. Ez az egyetlen feltétel. Tehát csak az nevezem, aki itt lesz fél négykor, az eredményhirdetésen 4 kategóriában hirdettük a járműszépségverseny: nyugati autó, keleti autó, nagy motor, kis motor, tehát 4 kategóriában lehet szavazni. A szedvállnak a színpaddal jobbra, a színpad mellett van az információs sátor, itt lehet bedobni 14 óráig, tehát 2 óráig lehet jelentkezni, illetve mondom neki, nem szabad így lenni. Szavazatot 12:30-ig lehet számolni, tehát 12:30-ig van lehetőség arra, hogy nevezzen valaki az esetben, és 14 óráig lehet leadni szavazatokat.
Jó, legyenek együtt, aztán jóra, aztán jövök vissza. Gyere vissza, megyünk. Gyerekek rajzolhatnak, ahogy rajzolhatnak, papírra, rajzversenyeket, gyermekeknek, és akkor lesz itt féktárcsoportverseny, autóhúzó verseny, mindennek a kosarasokat téren, egy picit beszélgetünk a Zoltán kiállítása, végig megint a hátunk mögött a kiállítóteremben fantasztikus dolgokat egyébként Zoltán kohosszak elégedő dolgokat, régen hulladékokon érdemes megnézni, belül közelített megnyitóra, akár az élsők folyamán lettetünk pedig az ő kiállításnak a légőrtehát, muzsika, színvonal, akkor a Voltőn a környezők a zenekar varázsolja mindenki itt a főtéren, és este fél 9-től a Don't Stop the Queen zenekar, a Queen dalaiból válogatnak, majd 2 órán stadionkoncert a város főterén a címmel. Remélem, hogy minden fontos információt elmondtam, miért az autóra. Mondjuk, hogy nem most én Hallgatos kutyát kikötötték. Meris Pista vagy? Igen. Meris Pista volt. Tudom, a lánya is Azt már nem tudom, de Meris Pista. Ugye? Innen tizéről irányítod? Innen? Igen. Mit nyomtatok meg, hogy elindult? Melyik ötök voltál? Mindenképpen kafetöbbet szerettem volna vásárolni, és több verzió is volt, és amikor megláttam, megnéztem, kétszer elmentem megnézni, és akkor ezzel nincs ebben a jövője, de ez egy szerelem. Úgy, akinek voltja van, aztán ez egy szerelem. És akit szeretünk, aznak minden hibáját megcsináljuk. És mennyi gondot kell rá fordítani, illetve tudsz-e mindent? Nagyon sokat hoztak vissza az USA-ból, főleg azért, mert ott rozsdamentesebb állapotban tartották. Az én autóm is Kaliforniáját főtőle vásároltam meg, mert ő azt mondta, hogy akkor mégsem. Egy szerelem. Ez olyan, mint a horgászat, vagy nem tudom, mit mondjuk, a kosárlabda. Hát igen, témánál vagyunk már is körben, de nagyon szépen köszönöm neked. Pontosan tehát hol van az autó? Már udvaron? Bent a belső íven egy piros Opel GT. Szerelem és jó szórakozást mindenkinek. Köszönjük szépen, lesz még néhány autót nézni, hiszen érkezett veterán járművek tekintetében kétkerekűek, négykerekűek, utánfutósok, van itt minden, teherautó is, hát a Liza mentő az egészen extra gyerekkoromban visz vissza, amikor azt láttuk még néha elsuhatában. Hölgyeim és uraim, mindenki érezze jól magát, és ne feledjék 11-kor kiállítás megnyitó, a kiállítóteremben, és folyamatosan
hamarosan az autóhúzó verseny következik itt mellett. Más volt, nem volt ilyen. Meg az Merci. Azzal a tordott egy olyan vadba alulról, de... Mi az is oklott?
A Krisztián szokott vele. Figyelj, mekkora, hány nyúlás csomag. Ne ijedj meg, megy, majd megszólal a kocsi riasztója. Emelj föl, jó. Várjál, beteszed. Beül reggel az autóba. Amit még az elején elhoztam Vitort, azt még ott vettem a kis középkonzolon, ma viszont egy-két kicsit maradt benne, így volt. Az öttásunknak is húzzon le, meg a pénztár, nem, de amúgy nincs bezak. Csak nem vernek hozzá. Van benne telefon,